Mit szólnál hozzá, ha azt mondanám, hogy mindössze 14 nap cukor nélkül annyira megváltoztatja a tested, mintha egy teljesen új emberré válnál? Nincs üdítő, nincs péksüti, nincs elrejtett cukor a szószokban vagy a reggeli gabonapelyhetben. Mi történne, ha 2 hétre megállítanád a hozzáadott cukrok fogyasztását? Nos, a tudósok már vizsgálták ezt, és az eredmények megdöbbentőek voltak. Jobb alvás, ragyogóbb bőr, élesebb memória és valódi zsírvesztés. A tested szó szerint elkezdi újra programozni magát. Ebben a videóban most napról napra fogjuk végigvenni, hogy mi történik pontosan a testeddel, ha 2 hétig nem fogyasztasz cukrot. A végére pontosan tudni fogod, mi zajlik benned, tudományos tényekkel alátámasztva. Első és második nap az összeomlás. Az első 24 órában a tested úgy reagál, mintha elvették volna tőle a kedvenc drogját. A cukor gyors glükózforrás, és amikor hirtelen elhagyod a fogyasztását, a vércukorszinted leesik. Ez olyan tüneteket fog okozni, mint a fejfájás, ingerlékenység, fáradtság vagy az agyi köd. Sokan akár influenza-szerű tüneteket is tapasztalhatnak. És hogy ez miért történik? A cukor aktiválja az agyunk jutalmazó központját, a dopaminrendszert, ugyanazt, amelyet a nikotin vagy például az alkohol. A Yale Journal of Biology and Medicine 2017-es tanulmánya szerint a cukor hasonló dopaminreakciókat vált ki, mint az előbb említett addiktív szerek. Amikor hirtelen abba hagyod, az agyad szó szerint egy elvonáson megy keresztül. Ha a második napon nyűgösnek fogod magad érezni, ne ijedj meg. Ez nem a gyengeség jele. Ez annak a jele, hogy az agyad elkezd végre átállni. A harmadik-negyedik napon következik a csúcspont. Minek a csúcspontja? A sóvárgásé. Ezen a ponton az agyad elkezd visszavágni. A sóvárgás eléri a csúcsot. Elképzelhető, hogy sütikről fogsz álmodni, vagy álmaidban éppen kenyeret fogsz majszolni. És hogy miért pont kenyeret? Mert a tested nem csak az édességet fogja kívánni, hanem a gyors szénhidrátokat, amelyek hamar glükózzá alakulnak. Ennek az oka, hogy a cukor stimulálja az agy opioid receptorait, ezért újra és újra kívánni fogod. Egy 2018-as National Institutes of Health tanulmány kimutatta, hogy az inzulinérzékenység már 72 óra alatt javul, ha képes vagy elhagyni a cukrot. Ez azt jelenti, hogy kevesebb energiakiesése lesz, és kevesebb zsír fog elraktározódni a testeden. Jó tanács, hogy a harmadik-negyedik napon mindenképpen figyelj oda a sok víz fogyasztására, illetve egyél rostban gazdag harapnivalókat, például almát vagy diót, és jusson eszedbe. Ez a legnehezebb szakasz. Ha túljutsz a 4. napon, hidd el, onnan már jóval könnyebb lesz. Az 5. és 6. napon az energiaszinted elkezd kiegyensúlyozódni. Elkezded érezni, hogy nem esel össze délutánonként, az energiaszinted sokkal stabilabb lett. Hogy miért? Mert a tested már nem járja végig a cukor okozta energiahullámvasutat. Sőt, a bélbaktériumaid is át fognak alakulni. Egy 2020-as Cell Metabolism tanulmány is megerősítette, miszerint a cukor a káros baktériumokat táplálja, amelyek többek között gyulladást és sóvárgást okoznak. Ebből következik, hogy amikor kevesebb cukrot fogyasztasz, a jó baktériumok viszont megerősödnek. Ez azzal jár, hogy javul az emésztésed, csökkennek az olyan problémák, mint a puffadás, ráadásul még a hangulatod is jobb lesz. Igen, a bélbaktériumaid most ünnepelnek, ezért érzed magad jóval könnyebbnek és energikusnak. A 7. napon azt fogod észrevenni, hogy az alvásaid sokkal jobbak és pihentetőbbek. Egy hét után észreveszed, hogy mélyebben alszol és sokkal kipihentebben ébredsz. A magas cukorfogyasztás megemeli a kortizolt, a testünk stressz hormonját, ami képes akár éjszaka is ébren tartani minket. A Kolumbiai Egyetem 2020-as vizsgálata szerint a több cukrot fogyasztók nők rosszabb minőségű alvást tapasztaltak, többszöri felébredéssel. És hogy most mi történt? A kortizol szinted végre lecsökkent, a melatonin szinted viszont, ami az alvásért felelős hormon, stabilizálódott, és a tested végre valódi pihenésben fog részesülni. Nem is gondoltad volna, hogy mennyire tönkreteheti az alvásaidat a cukorrendszeres fogyasztása, amíg ki nem próbáltad ezt az érzést. A 8. és 9. napon azt fogod észrevenni, hogy a bőröd sokkal szebbé vált. A cukor erősen gyulladáskeltő, megemeli az inzulint, ami fokozza a fagyú termelést, eltömíti a pórusokat, ezáltal pedig növeli a pattanások kialakulásának az esélyeit. A Journal of Clinical and Aesthetic Dermatology kimutatta, hogy a magas glikémiás étrend összefügg az ekcéma kialakulásával. Tehát mi is történik a 8. és 9. napra? A bőröd kevésbé lesz zsíros, halványodnak a piros foltok,
és sokkal egészségesebb fényben fogsz tündökölni. Nem meglepő, elsőként a tükörben fogod látni, hogy megérte abba hagyni a cukrot. 10. nap. Erősebb immunrendszer. A cukor nem csak hízlal, hanem gyengíti az immunrendszerünket is. A Loma Linda Egyetem kutatása szerint 100 g cukor fogyasztása akár 50%-kal csökkenti a fehérvérsejtek aktivitását 5 órán keresztül. És hogy ez mit jelent? Amíg cukrot eszel, az immunrendszered félig le van tiltva. 10 nap után a védekezésed sokkal hatékonyabbá fog válni. Kevésbé kapsz el megfázást és különböző fertőzéseket. Képzeld el ezt úgy, hogy a cukormentes napok olyanok, mintha szupererőt adnál az immunrendszerednek. Mindenképpen érdemes folytatni és kipróbálni. A 11. és 12. napon azt fogod tapasztalni, hogy a gondolkodás sokkal könnyebbé válik, egyfajta mentális tisztuláson esel át. Az agyad csúcsformába kerül. És hogy ez miért van? Mert a túl sok cukor zsugorítja a hippokampuszt, ami a memória és a tanulás központja. Cukor nélkül a neurotranszmitterek pedig végül egyensúlyba kerülnek, ami tisztább gondolkodással, jobb fókusszal és memóriával fog járni. Valós hatásként fogod érezni, hogy sokkal könnyebben koncentrálsz, kevesebbet felejtesz és gyorsabban hozol jó döntéseket. Ezek után ne lepődj meg. 2 hete a cukor irányította az agyad, de mostantól te vagy a főnök. A 13. napon súly és zsírvesztésre leszel figyelmes. Ekkora az anyagcserét teljesen alkalmazkodott az új állapothoz. A tested több zsírt éget, kevesebb vizet tart vissza, a puffadások is eltűnnek. A Stanford Egyetem kutatása szerint a hozzáadott cukrot elhagyók 1-2% testzsírt veszítettek 2 hét alatt, extra edzés nélkül. És hogy ez miért történt? Az alacsonyabb inzulinszint lehetővé teszi, hogy a szervezet a raktározott zsírt használja fel energiaforrásként. Ha most felvennéd a nadrágodat, ami múlt héten még szorított, lehet, hogy óriási meglepetés várna rád. 14. nap az utolsó nap, ami nem más, mint az átalakulás napja. Ezen a napon azt fogod észrevenni, hogy az ízlelőbimbóid újra kalibrálódnak. Az alma vagy a répa most már sokkal édesebbnek tűnik. Már nem a desszert uralja a gondolataidat, és nem a különböző süteményekre fáj a fogad. Ráadásul már 2 hét után csökken a kockázatod a 2-es típusú cukorbetegségre, a zsírmájra és a szívbetegségekre. És tudod, mi a legnagyobb eredmény végső soron? Az, hogy bizonyítottad magadnak, hogy képes vagy uralni az elmédet és a szokásaidat. És gondold csak végig, 2 hete a cukor irányította a hangulatodat, az energiádat és még az agyi működésedet is. De ezután a 14 nap után minden irányítás a te kezedbe került. Ezek után már csak egy kérdés maradt. Készen állsz, hogy belevágj ebbe a 14 napos cukormentes kihívásba? Ha válaszod igen, úgy írd le kommentbe, hogy benne vagyok, ha már ma elkezdenéd, és nézzük meg, hogy hányan jutunk el a 14. napig. Végezetül pedig, ha hasznosnak találtad ezt a videónkat, akkor kérlek ne felejts el lájkolni minket, iratkozz fel csatornánkra, és oszd meg ismerőseiddel korábbi videóinkat is. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, akkor megteheted a csatornatagságunk segítségével. Ne feledd, csak 14 nap, de a hatása egy életre szólhat.